Rama Rama Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare May I have some small cartels, please? Can you play Jai Radha Madhava? Jayo Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Radha
Kunja Bihari. Jayo Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Gopi Jana Vallabha Jayo Giri Vardhari Jayo Giri Vardhari Gopi Jana Gopi Jana Vallabha Jayo Giri Vardhari Jayo Giri Vardhari. Everyone. Gopi Jana Jasodanana Jayo Braja Janaranjana Jayo Yashodhana Jasodanana Jayo Braja Janaranjana Jayo Yashodhana Jayo Braja Jamuna Tira Banachare Jayo Kunja Bihari Jayo Kunja Bihari Jamuna Tirabanachari Jayo Kunja Bihari Jayo Kunja Bihari
Jayo Radha-dhama Jayo Kunja Bihari Jayo Radha-dhama Jaya Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Gopi Janaballabha Jayo Giri Varadhari Jayo Giri Varadhari Gopi Janaballabha Jayo Giri Varadhari Jayo Giri Varadhari Jasodanandana Jayo Vraja-dhama Jayo Yashodananda Vraja-dhama Jayo Jasodanandana Jayo Vraja-dhama Jayo Yashodananda Jayo Vraja-dhama Jayo Jasodanandana Jayo Gopi Janaranjana Jayo Yashodananda Jaya Gopi Janaranjana Jamuna Tirabanachari Jayo Kunja Bihari Jayo Kunja Bihari Jamuna Tirabanachari
Bihari Jamuna Tirabanachari Jayo Kunja Bihari Jayo Kunja Bihari Yamuna Tirabanachari Jaya Kunja Bihari Jaya Kunja Bihari Jamuna Tirabanachari Jayo Kunja Bihari Jayo Kunja Bihari Jamuna Tirabanachari Kunja Bihari Jaya Kunja Bihari Jayo Radha-dhama Jayo Kunja Bihari Jaya Radha-dhama Hey Jayo Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Hey Jayo Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Radha-dhama Jaya Jayom Vishnupad Paramahansa Paribrajacharya Asto Tarasatasi Simad His Divine Grace A.C. Bhakti Vedanta Swāmī Maharaj Śrī Prabhupada Ki Jayom Vishnupad Paramahansa Paribrajacharya Asto Tarasatasi Simad His Divine Grace Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada Ki Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Prem Sukaho Śrī Kṛṣṇa Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasudhi Gaura Bhakti Vṛṅga Ki Shri Shri Radha Krishna Gopinath Shamakun Radhakun Giri Govardhan Ki Shri Vrindavan Dham Ki Shri Mayapur Navadip Dham Ki Ganga Maya Ki Jamuna Maya Ki Bhakti Devi Ki Tulsi Maharani Ki Sambed Bhakti Vṛṅga Ki Nitai Gaur Premanandi. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. Śrī Kṛṣṇa Janmāṣṭamī Maha Mahotsava Ki. Shri Radha Shyam Sundar Ki. Srila Prabhupada Ki. Nitai Gaur Premanandi. Hari Hari Bol. Namaste Saraswati Devi Gauravani Charani Nivasesha Shundavati Paschatade Vitarani.
Good morning, dear devotees in New Vraja-dhama, and good morning to all the devotees in the internet world, if this is going to the internet world. Jó reggelt minden baktának itt új Vraja-dhamában, és jó reggelt minden baktának, akik az interneten keresztül nézik ezt a műsort. I wish you all a very happy Śrī Kṛṣṇa Janmāṣṭamī. Mindannyiótoknak nagyon boldog Śrī Kṛṣṇa Janmāṣṭamīt kívánok. With a small prayer coming from my side that Śrī Kṛṣṇa will bless us all with his divine grace. Azzal a kis imával, amit én ajánlok, hogy az Úr Krishna áldjon meg mindannyiótokat az ő isteni áldásával. By the enthusiastic performance of our devotional service under the guidance of our spiritual masters and our founder Acharya, we may become so enthusiastic for Krishna's mercy that he will bless us. Azzal a lelkesedéssel, amit nyerünk a lelki tanítómesterünktől és Srila Prabhupádtól, elérhetjük azt, hogy Krishna meg fog bennünket áldani az ő isteni kegyével. As one sadhu was always fond of saying, Az egyik szádu mindig nagyon szerette ezt mondani. returning to the spiritual world is not something which you have in your hand. Visszatérni a lelki világba az nem egy olyan dolog, amit a saját kezedben tartasz. But returning to the spiritual world is a matter of the enthusiastic performance of our devotional service and our fidelity and service to the lotus feet of our spiritual masters. Hanem ez azon múlik, hogy mennyire lelkesen gyakoroljuk a Krishna tudatot, és mennyire lelkesen ajánljuk a szolgálatunkat a lelki tanítómesterünknek az ő irányítása alatt. And if Krishna observes us doing this, És hogyha Krishna látja, hogy mi ezt csináljuk, then Krishna will become induced to bestow his divine grace upon us. akkor Krishna lekötelezetté válik arra, hogy adja az ő isteni kegyét nekünk. Of course, it is a long journey to come to that position of full absorption. Persze, ez egy hosszú út, hogy eljussunk a teljes elmélyülésnek a szintjére. It is the last position of our practice of sadhana in this world. A szádana gyakorlatunknak ebben a világban ez az utolsó lépése. But our great acharyas have explained to us De a nagy ácsárjaink elmagyarázták számunkra, that by that enthusiasm and by that greed to have Krishna, hogy ezzel a lelkesedéssel és mohósággal, hogy megkapjuk Krishnát, Krishna cannot resist but to give his mercy. Krishna ennek nem tud ellenállni, és fogja adni a kegyét. He promises us in the Bhagavad Gita, Megígéri nekünk a Bhagavad Gitában, Jejita mam prapadyante tangstataya vajamyaham, that as you surrender to me, I will reciprocate. ha meghódolsz nekem, akkor viszonozni fogom. So if in this lifetime we develop a full enthusiasm for Krishna's service, he will have full enthusiasm for bringing us to him. Hogyha teljes lelkesedést fejlesztünk ki ebben az életünkben arra, hogy visszatérjünk hozzá, akkor ő is teljes lelkesedéssel meg fog tenni mindent, hogy ez megtörténjen. Krishna tells us Krishna azt mondja nekünk, that if we think of him with love, hogyha szeretettel gondolunk rá, and if we dedicate the activities of our lives for becoming his devotee, és hogyha neki szenteljük a cselekedeteinket, akkor a baktájává válunk. if we worship him with love, Hogyha szeretettel imádjuk őt, and we give our homage to him, és tiszteletünket ajánljuk neki, he promises that he will bring us to him. akkor megígéri, hogy el fog juttatni bennünket And he hozzá. says he will do so because we have become his priya, or we have become his lovers by performing these activities. És azt mondja, hogy ezt azért fogja megtenni, mert priákká, az ő szeretőivé fogunk válni.
That's why he concludes his statements of Bhagavad Gita. Ezért a Bhagavad Gitát úgy fejezi be, With open arms, he's requesting us all. Nyitott kézzel arra kér bennünket, Please come to the shelter of my feet. kérlek, gyere a lábam menedékébe. If you will just accept my shelter as opposed to accepting the shelter of so many false things of this world. Hogyha elfogadod az én menedékemet, ahelyett, hogy annyiféle hamis menedéket fogadnál el ebben az anyagi világban, From your hearts I will remove all sinful things. akkor a szívedből minden bűnös dolgot el fogok távolítani. And I will give you pure bhakti. És tiszta bhaktit fogok neked adni. And then he concludes by requesting us, please do not fear. És utána azzal zárja, hogy azt mondja, hogy kérlek, ne aggódj. So we should be very enthusiastic through the course of our lives to perform devotional service as it has been taught to us by our divine spiritual masters and our founder Acharya Srila Prabhupada. Nagyon lelkesnek kell lennünk, ahogy az életünk során bemutatjuk a lelki gyakorlatainkat, olyan módon, ahogy azt megtanultuk a lelki tanítómesterünktől és az alapító So ácsárjától. may Radhe-shyam please shower their grace on all of us, and may Radhe-shyam please shower their grace upon everybody who's observing an internet world, and upon all the people of the world. Radhe-shyam, kérlek, add az áldásodat mindannyiunkra, mindenkire, akik az internet világán keresztül néznek, és mindenkire ebben a világban. Hare Krishna. So, as you all know, I travel quite a bit. Amint mindannyian tudjátok, elég sokat utazok, And sometimes after I travel, I'm quite tired, és néha az utazás után elég fáradt vagyok, as I was when I arrived in New Vraja-dhama. és így is voltam, amikor megérkeztem új Vraja-dhamaba. So I didn't glance at the schedule, which was on my desk. Szóval meg sem néztem a tervet, hogy mit terveztek velem, mint egy vendéggel. And it was only last night at 9 o'clock that I was informed by Rasmai that I was supposed to give class this morning. Szóval csak tegnap este 9-kor tudtam meg Rasamaitól, hogy nekem kéne ma reggel leckét tartanom. So between taking necessary rest and rising, coming to the temple for seva in the morning by doing Harinam, returning, doing puja, I've not prepared anything. Pihentem, aztán felkeltem, átjöttem szévára, hogy harinámot csináljunk, aztán utána visszamentem, púdzsáztam, és így egyáltalán nem készültem. Actually, I thought I was supposed to start from 7 o'clock this morning. Igazából azt hittem, hogy 7-kor kell majd kezdenem ma. So I came to the temple at 7, then I found out I'm supposed to start at 8. Szóval átjöttem a templomba 7-kor, és akkor láttam, hogy igazából 8-kor kell So kezdenem. I ran back to my room Szóval visszaszaladtam a szobámba, and I gave abhishek to all my deities, abhisékot csináltam a murtiknak, and I said, could you all please just wait here till after the kirtan, and then I'll come back and I'll dress you. és akkor megkérdeztem őket, hogy kérlek, hogy meg tudnátok várni, amíg elmegyek kirtanra, visszajövök, és majd felöltöztetlek benneteket? And which I did. És én ezt csináltam. And I'm very thankful to say that the devotees of New Vraja-dhama, they presented my deities with 2 beautiful dresses, and so this morning I dressed them in one very festive dress. És nagyon hálás vagyok új Vraja-dhama baktáinak, hogy adtak 2 szett ruhát a murtiknak, és ebből az egyik nagyon szép ruhát felajánlottam ma nekik. And this afternoon I have a dress that one nice devotee in Vrindavan has prepared for my deities. És délután pedig lesz majd egy ruha, amit nagyon szépen kihímeztek Vrindavanban. So consequently there's been no time for preparation. Ennek következtében nem volt időm készülni. But we're going to do, I will read a few things, and then we will do something if we have balance of time. De fogunk valamit olvasni, és utána megcsináljuk, amire még lesz időnk. We will
read Krishna's words as to why he appears in this world. Krishna szavait fogjuk olvasni, amikor arról beszél, hogy miért jelenik meg ebben a világban. So that we can hear from Krishna himself what is his intention in appearing here. Így Krishnától személyesen halljuk, hogy mi a szándéka azzal, hogy megjelenik itt. So in Bhagavad Gita, chapter 4, text 6, A Bhagavad Gitában, a 4. fejezet 6. versében Lord Krishna states, az Úr Krishna kijelenti: although I am unborn, habár születetlen vagyok, and my transcendental body never deteriorates, és a transzcendentális testem sosem semmisül meg, and although I am the Lord of all living entities, és habár én vagyok minden élőlény ura, by my internal energy I appear in every millennium, a belső energiámon keresztül megjelenik minden milleniumban, in my original transcendental form. az eredeti transzcendentális formámban. So we will just read parts of Srila Prabhupada's purport. Srila Prabhupád magyarázatának a részeiből fogunk olvasni. Here, the Lord has spoken about the peculiarity of his birth. Itt az Úr a születésének a részleteiről beszél. Although he may appear like an ordinary person, Habár úgy néz ki, mintha egy közönséges személyként jelenne meg, he remembers everything of his past births. mindenre emlékszik az előző születéseiből. And Srila Prabhupada actually says Krishna remembers everything of his many past births. Igazából Srila Prabhupád azt mondja, hogy Krishna mindenre emlékszik a sok-sok előző születéséből. Whereas a common man, like ourselves, we cannot remember what we were doing a few hours ago. De egy közönséges ember, mint mi arra sem emlékszünk, hogy mit csináltunk egy pár órával ezelőtt. If somebody is asked, what is it that you were doing exactly 24 hours ago? Hogyha valakit megkérdeznek, hogy mit csináltál 24 órával ezelőtt, It would be very difficult for a man to answer. akkor ez nagyon nehéz lenne, hogy ezt valaki megválaszolja. Surely he would have to think exactly what was I doing. Az biztos, hogy gondolkozni kellene azon, hogy pontosan mit is csináltam. And my dear devotees, Kedves bakták, as you become older, ahogy idősödtök, it becomes harder. ez még nehezebb lesz. Yet men dare to claim to be God or Krishna. Mégis az emberek azt merik állítani, hogy ők Isten vagy Krishna. But a person should never be misled by such baseless claims. De senkit nem szabad ilyen szemtelen kijelentésekkel megzavarni. Okay, we will skip a little bit. Whenever he appears, he does so in the same body. Ha megjelenik, akkor ezt ugyanabban a testben teszi. When he appears by his internal potency. Amikor megjelenik, akkor ezt a belső energiáján keresztül teszi. In other words, Krishna appears In other words, Krishna appears in the material world in his eternal form with two hands holding a flute. Ez azt jelenti, hogy Krishna az anyagi világban az eredeti formájában jelenik meg, két kézzel, amiben fuvolát tart. Now, we can certainly say that's the difference between ourselves and Krishna. Ez egy biztosan kijelenthető dolog, hogy itt van egy különbség köztünk és Krishna között. And Krishna appears in this world by his internal potency. Krishna a belső energiája révén jelenik meg ebben az anyagi világban. In his original form with two hands. Eredeti formájában két karral. Playing a flute. Amiben egy fuvolát tart. Now, and also we hear that Krishna has many different forms. És azt is halljuk, hogy Krishnának nagyon sok különböző formája And van. if we fix our mind upon any of the forms of Krishna, certainly we will be blessed. És hogyha Krishnának bármilyen formájára is rögzítjük az
elménket, akkor bizonyára áldásban részesülünk. And as Krishna goes on to tell us later in the Bhagavad Gita, És aztán Krishna folytatja, később azt mondja a Bhagavad Gitában, if you wish to fix your mind upon my eternal form, you can only do so through the performance of bhakti yoga. hogyha szeretnéd rögzíteni az elmédet az örök formámra, akkor ezt nem tudod másképpen megtenni, mint a bhakti jogán keresztül. Later in the Gita he says, Bhaktyamam abhijanati yavanyaschasmi tattvataha tato mam tattato gyatva vishite tadanantaram. It's only by loving devotion that I can be known in full. Csak a szeretetteljes odaadás az, amivel meg lehet engem teljesen ismerni. We never read that Krishna says you can know me by karma, gyan or yoga. Sose olvassuk azt, hogy Krishna azt mondaná, hogy meg lehet őt érteni a karmával vagy a gyána But jogával. we can only see his eternal form through the performance of bhakti. Az ő eredeti formáját csak a bhakti joga bemutatásával tudjuk Whereas when megpillantani. we come here, we come impelled by the three qualities of material nature. De amikor mi jövünk ide, bennünket az anyagi kötőerők kényszerítenek ide. We perform some activities in a lifetime, and then by the arrangement of material nature, we receive a particular body in our next life. Csinálunk valamilyen tetteket ebben az életben, és utána ezek rákényszerítenek bennünket egy másik életformára a következő életben. Srila Prabhupada says here, Srila Prabhupád azt mondja itt, although his body does not deteriorate like a material body, it still appears that Lord Krishna grows from childhood to boyhood and from boyhood to youth. habár a legfelsőbb úr teste nem változik, mégis úgy tűnik, mintha fiatal fiúból aztán érett ifjúvá válna. But very astonishingly, De nagyon megdöbbentően he never ages beyond youth. sosem lesz idősebb, mint amikor valaki egy fiatal. And then Srila Prabhupada makes his famous statement. És utána Srila Prabhupád megteszi ezt a népszerű kijelentést. We never see Krishna as an old man. Sose láthatjuk Krishnát öreg emberként. We never see Krishna as an old dadu with a beard. Nem láthatjuk Krishnát egy öreg daduként szakállal, But he is always ever fresh youth. hanem mindig örökké fiatal. Okay, now I will just skip to the end of this purport and I will read something. Elugrunk a magyarázat végéhez, és ott elolvasunk valamit. He is the Lord of all living entities because he performs wonderful and superhuman activities while he is on this earth. Az Úr minden élőlény ura, mert csodálatos és emberfeletti tetteket hajt végre földi tartózkodása idején. Therefore, the Lord is the same absolute truth and is without differentiation between his form and self or between his quality and his body. Ő tehát mindig ugyanaz az abszolút igazság, akinek formája és lelke, tulajdonságai és teste között nincsen különbség. And then Srila Prabhupada says, És utána Srila Prabhupád azt mondja, and now a question may be raised as to why the Lord appears and disappears in this world. ezek után felmerülhet a kérdés, miért jelenik meg a világban, és miért távozik. Did anyone ever listen to Gaur Govinda Maharaj's classes? Hallgattatok Gaur Govinda Maharaj leckéket? Anyone? Valaki? Gaur Govinda Maharaj had a disciple named Jagadish. Gaur Govinda Maharajnak volt egy tanítványa, akinek Jagadish a neve. Jagadish was always very fond of sitting right in front of Gaur Govinda Maharaj. Jagadish mindig nagyon szeretett közvetlenül Gaur Govinda Maharaj előtt ülni. And those who have listened to Gaur Govinda Maharaj speak, when he would start diving into a topic, he would become very enthusiastic. És hogyha hallottátok már Gaur Govinda Maharajot beszélni, ahogy ment bele egyre mélyebben egy témába, egyre lelkesebb lett. And he would start speaking very enthusiastically and loudly. És nagyon lelkesen és hangosan kezdett el beszélni. And in one class, he was making a philosophical point. Aztán egy leckén egy filozófiai pontot jelentett ki, And in his own language, trying to express in English.
és a saját nyelv tudásával próbálta ezt angolul kifejezni. He was saying, "Do you understand my language? Értitek, amit mondok? Do you understand my language?" Értitek, amit mondok? Meaning, do you understand the point I'm trying to make? Ami azt jelenti, hogy értitek-e azt, amit próbálok kifejezni. And then all of a sudden you hear this whack. And it goes, "Jagadish, do you understand my language?" És akkor lehetett hallani egy csattanást. Jagadish, érted, amit mondok? Jagadish had been sitting right in front and falling asleep. Jagadish közvetlenül ott ült előtte, és elaludt. So come closer. Gyere közelebb. Come a little closer. Gyere közelebb. Maybe you can get that whack. És akkor lehet, hogy te is kapsz egy csattanást. So here Srila Prabhupada says, Itt Srila Prabhupád azt mondja, now a question may be raised. most felmerülhet az a kérdés, Why Krishna appears and disappears? miért jelenik meg, és tűnik el ebből a világból Krishna. And then in 4:7 Krishna says, Aztán a 4. fejezet 7. versében Krishna azt mondja, which is something that we can all recite together because everybody knows. amit együtt is mondhatunk, mert mindenki tudja. Yada yada hi dharmasya glanir bhavati bharata abhyutanam dharmasya tadatmanam shijam. Whenever and wherever there is a decline in religious practice, O descendant of Bharata, and a predominant rise of irreligion, at that time I descend myself. Ó Bharata leszármazottja, bárhol legyen a vallás gyakorlása hanyatlóban, és kerüljön fölényes túlsúlyba a vallástalanság, alászállok én magam. So here, Srila Prabhupada, of course, he makes many points in his purport. Persze ebben a magyarázatban Srila Prabhupád nagyon sok dolgot kiemel. It says the Lord always appears on schedule. Az egyik, hogy az Úr mindig előre meghatározott időben jelenik meg. Namely at the end of the Dwapara Yuga, A Dvápara Yugának a végén, of the 28th millennium of the 7th Manu in one day of Brahma. Brahmának a napjában egyszer, a 7. Manu 28. korszakának Dvápara He Yugájának has a a végén. very exact schedule that he follows. Nagyon konkrét időbeosztást követ. Still, he has no obligation to adhere to such rules and regulations. Mégsem kötik efféle szabályok, mert teljesen szabadon tetszése szerint cselekedhet. Because Krishna is completely free to act in any way at his will. Mert Krishna teljesen szabad, hogy úgy cselekedjen, ahogy csak akar. Like we learn in the first verse of the Srimad Bhagavatam. Mint ahogy megtanuljuk az Bhagavatamnak az első That verséből. Krishna has two qualities, abhigya and swarat. Krishnának 2 tulajdonsága van, az abhigyát és a What szvarát. does abhigya mean? Mi az abhigyának a jelentése? Anyone? He's conscious about everything. Yeah, Krishna knows everything. Krishna mindent tud. Krishna is perfectly conscious of past, present, and future. Krishna tökéletesen tudatos a múltról, a jelenről és a jövőről. There is nothing unknown to Krishna. Nincs semmi, amit ő ne tudna. But Krishna's other great quality is swarat, Krishna másik nagy tulajdonsága az a szvarát, which means he is fully independent. ami azt jelenti, hogy teljesen független. So although there may be like a universal schedule of exactly when Krishna is to appear, he doesn't have to follow the schedule because he's independent. Lehet, hogy van egy univerzális rend, ami előírja, hogy mikor jelenik meg, de ő magának nem kell ezt követnie, mert ő teljesen független. Just like our acharyas describe the Hare Krishna Mahamantra, the holy name of the Lord. Ugyanúgy, ahogy az ácsárjaink elmagyarázzák a Hare Krishna Mahamantrát. Or Mahaprabhu has said, Ahogy Mahaprabhu mondta, Tatrapita niyamita smaranena kala. There are no hard and fast rules because the holy name is independent like Krishna is because the holy name is Krishna. nincsenek nehéz és szigorú szabályok, mert a szent név független ugyanúgy, mint Krishna, mert a szent név az maga Krishna. So here he says Krishna is completely free to act upon his own will. Itt azt mondja, hogy Krishna teljesen szabad, hogy azt csináljon, amit csak akar.
And then Srila Prabhupada gets into a discussion of Dharma. És utána Srila Prabhupád folytatja a dharmának a leírását. And he says, Dharmam tu shakshat bhagavat pranitam. That Dharma are the rules of how people are meant to behave in civilization, and they are spoken by the Lord himself. A dharma, amik azok a szabályok, amik leírják, hogy az embereknek hogyan kellene viselkedni a társadalomban, azok ezek a szavak. We were speaking the other day, and we were remembering one verse from the Brahma Samhita. Egyik nap beszélgettünk, és eszembe jutott egy vers a Brahma Samhitából. And there it said, Advaitam, Achutam, Anadim, Ananta, Rupam, Adyam, Purana Purusham, Nabiyovanam cha, Vedeshu Dulabam, Adulabam, Atma Bhakto, Govinda Purusham Tamaham Bhajami. Krishna has so many qualities. Krishnának nagyon sok tulajdonsága van. Just like we said, he is independent. Mint ahogy mondtuk, hogy ő He knows független, everything. hogy mindent tud. Krishna is one with everything in the universe, and he's separate from everything in the universe. Krishna benne van mindenben ebben a világban, de ugyanakkor teljesen különálló. Krishna is undefeatable. Krishna legyőzhetetlen. But if we always engage in hearing and chanting about Krishna's activities, Krishna will become defeated by your love. De hogyha mindig arra szánjuk az időnket, hogy őt szolgáljuk és a dicsőségéről énekeljük, akkor a szeretetünk le fogja őt győzni. Krishna is unborn, but still he takes birth in this world. Krishna megszületetlen, de mégis megszületik ebben a világban. And Krishna is unlimited. Krishna határtalan. He has unlimited forms. Határtalan formája van. Yes, Krishna has so many unlimited forms. Just like the waves in the ocean, there are forms of Krishna. Krishnának annyi határtalan formája van, mint az óceánnak a hullámai. Krishna is unborn. Krishna megszületetlen. Krishna is the oldest person. Krishna a legidősebb személy. But he's always young, he's always fresh. De mindig fiatal, mindig friss. So here, Srila Prabhupada says Itt Srila Prabhupád azt mondja, that Krishna speaks the rules of Dharma in the Vedas. Krishna elmondja a dharmának a szabályait a védákban, But in this verse, Lord Brahma says, de ebben a versben az Úr Brahma azt mondja, Vedeshu durlabam adurlabam atma bhakto. That by reading the words of the Vedas, it's very, very hard to understand Krishna. a védák szavait olvasva nagyon-nagyon nehéz megérteni Krishnát. But adurlabam atma bhakto. If you have loving devotion to Krishna, then knowing him becomes easy. De hogyha szeretetteljes odaadásod van Krishna iránt, akkor megismerni őt nagyon könnyűvé válik. Like Srila Prabhupada has told us, what is the goal of our life in Krishna consciousness? Mint ahogy Srila Prabhupád kérdezte tőlünk, hogy mi az életünk célja a Krishna tudatban. The goal of all of our lives is to become the mad lovers of Krishna. Mindannyiunk életének az a célja, hogy őrülten szeressük Krishnát. Meaning mad, not just like a madman of this world, Őrültek legyünk, nem csak annyira őrültek, mint az evilági őrültek, but mad with the love that the devotees experience on the transcendental platform. hanem hogy olyan őrültek vagyunk, mint azok a bakták, akik a transzcendentális szinten tapasztalják ezt a szeretetet Krishna felé. So Srila Prabhupada says he can manifest himself anywhere and everywhere and wherever he desires to appear. Srila Prabhupád azt mondja, hogy megjelenhet bármikor és bárhol, amikor csak akar. And in each and every place that he appears, and each and every time that he appears, És minden helyen és időben, amikor ő megjelenik, he speaks about Dharma as much as the people there have the capacity to understand. annyit beszél a dharmáról, amit a jelenlévő emberek képesek befogadni. But the mission is the same of Krishna. De azt mondja Srila Prabhupád, hogy Krishnának a missziója az ugyanaz marad. Krishna comes in this world to awaken everyone's God consciousness.
Krishna azért jön ebbe a világba, hogy felébressze mindenkiben a Krishna tudatot. And then Srila Prabhupada states, És utána Srila Prabhupád kijelenti, sometimes Krishna comes himself, néha Krishna személyesen jön. or sometimes he sends his bona fide representative in the form of the spiritual master. Néha pedig a hiteles képviselőjét küldi el, mint a lelki tanítómester. Or he may send somebody as his son. Vagy elküld valakit a fiaként. Or he may come himself in a disguised form. Vagy eljön személyesen egy leplezett formában. Okay. The higher principles of religion begin with the acceptance of the four orders and four statuses of social life, as will be explained later in the text. Az élet magasabb formája azzal kezdődik, hogy az ember elfogadja a 4 társadalmi és lelki rendet, amit a következőkben fognak But whenever he leírni. comes here, his business is to arouse everyone to God consciousness. Bárki is, aki idejön, annak az a dolga, hogy az Isten tudatot felébressze másokban. Such consciousness is manifest and non-manifest only under different circumstances. Ez megnyilvánulhat, vagy nem megnyilvánult állapotba kerülhet a körülmények hatására. Now we'll read another statement by Krishna as to why he appears in this world. Most elolvasunk egy másik kijelentést Krishnától, hogy mi az oka annak, hogy megjelent ebbe a And világba. this is another verse that we can all chant together. És ez egy másik vers, amit mindannyian együtt énekelhetünk. Paritranaya sadhunam vinashaya chaduskritam dharma samstapanartaya sambhavani yuge yuge. To deliver the pious and to annihilate the miscreants. A jámborok felszabadítása, a gonoszok megsemmisítése, as well as to re-establish the principles of religion. valamint a vallás elveinek visszaállítása. I myself appear millennium after millennium. Véget, korszakról korszakra megjelenek én. So Srila Prabhupada, he gives a long purport here. Srila Prabhupád itt egy hosszú magyarázatot ad. And I will just go to the last paragraph. Elugrok az utolsó bekezdéshez. The Lord says that he appears in every millennium. Az Úr azt mondja, hogy minden korszakban megjelenik. This indicates also in the age of Kali. Ez arra utal, hogy a Kali korszakban is eljön. As stated in the Srimad Bhagavatam, the incarnation in the age of Kali is Lord Sri Chaitanya Mahaprabhu. A Srimad Bhagavatam szerint a Kali korszak inkarnációja az Úr Chaitanya Mahaprabhu, who spread Krishna consciousness, or who spread the worship of Krishna by the Sankirtan movement, the congregational chanting of the holy names. aki a Sankirtan mozgalom, a szent nevek együttes éneklés által hirdette Krishna imádatát. And spread Krishna consciousness throughout India. És így terjesztette el a Krishna tudatot egész Indiában. That's another verse that we should all know. Ez is egy vers, amit mindannyiunknak tudni So we kell. can chant together. Szóval együtt énekelhetjük. Krishna Varnam Tvisa Krishnam Sango Pangastra Parshadam Jagnai Sankirtan Prayer Jajantihi Sumeda Shaha. So he is Krishna Varnam. Ő Krishna Varnam. And our acharyas explained that Chaitanya Mahaprabhu, being the incarnation of God in this age, Az ácsárjáink elmagyarázzák, hogy Chaitanya Mahaprabhu ennek a korszaknak az inkarnációja. he is of the same Varna as Krishna. Ugyanolyan a varnája, mint Krishnának. And also Varnayati. He is always singing his own holy names. És ugyanakkor pedig mindig énekli a saját szent neveit. But the Bhagavatam states De a Bhagavatam kijelenti, that when he comes in Kali Yuga, he's not blackish, but he's gold. amikor megjelenik az Kali Jugában, akkor nem feketés, hanem aranyszínű. Now, we've all learned about Krishna in Dwapara Yuga, Mindannyian ismerjük Krishnát a Dvápara Jugából, and we know that he's a very tricky, thieving person, és tudjuk, hogy egy igazi csibész személy, and he's always stealing things. és mindig ellop dolgokat. He steals butter, Ellopja a vajat,
He steals yogurt. ellopja a joghurtot, He steals the affection of the heart of Mother Yasoda. ellopja Jasoda anyának a figyelmét és a szeretetét, He steals kisses from the gopis. csókokat lop a gópiktól. So when he appeared in Kali Yuga, he stole the complexion and he stole the emotional mood of Sri Radha. Amikor megjelenik a Kali Jugában, akkor ellopja Srimati Radharaninak a hangulatát és testszínét. The Krishna Varnam Tvisa Krishnam Sangha Upanga Astra Parshadam. And he comes with all of his associates and his weapons that he has in the spiritual world. És megjelenik a társaival és a fegyvereivel, amelyekkel rendelkezik a lelki világban. It's interesting that Srila Prabhupada in the previous purport, he said Krishna comes on schedule. Érdekes, ahogy Srila Prabhupád mondta az előző magyarázatban, hogy Krishna egy előre megjelölt időpontban It jön. says the original two-armed form of the Supreme Personality of Godhead always appears in the world on schedule. Azt mondja, hogy Krishna eredeti kétkarú formájában mindig egy meghatározott időpontban So we jelenik should all meg. understand Mindannyiunknak meg kell értenünk, that when he appeared as Chaitanya Mahaprabhu, that was the same Krishna who appeared in Dwapara Yuga 5,000 years ago. hogy az a személy, aki megjelent az Úr Chaitanya Mahaprabhuként a Kali Jugában, az ugyanaz a személy, mint aki a Dwapara Jugában Krishnaként jött el. Not an incarnation, or not a part, or not an anksha, or not an empowered individual. The self-same Krishna that came 5,000 years ago came 500 years ago in Bengal. Nem egy inkarnáció, nem egy rész, nem egy kiterjedés, nem egy felhatalmazott személy, hanem ugyanaz a személy, mint aki 5000 évvel ezelőtt megjelent And Krishnaként. Srila Prabhupada states Srila Prabhupád kijelenti, that he predicted, Chaitanya Mahaprabhu predicted. First of all, he came to teach the principles of Dharma through the culture of Harinam Sankirtan. Ez meg volt jósolva, hogy el fog jönni, és a dharmát a Harinam Sankirtan jogján keresztül fogja prédikálni. And he predicted that it would be spread throughout the world. És megjósolta azt is, hogy ezt elterjeszti az egész világon. And I think that his prediction has come true. Úgy gondolom, hogy ez a jóslat beteljesült, Because we're sitting in this remote corner of the universe mert most az univerzumnak ebben a távoli sarkában ülünk, called Samojivamos amit Somogy Vámosnak hívnak, in Krishna Valley, Krishna völgyben. such a remote corner of the material world. Az anyagi világ egy nagyon távoli sarka, But the beautiful ecstatic worship of Krishna is taking place. de itt nagyon szépen imádva van Krishna. So here he says, Lord Chaitanya, as the incarnation of Krishna, the personality of Godhead, is described secretly, but not directly, in the confidential parts of the revealed scriptures, such as the Upanishads, Mahabharata, and Bhagavatam. A kinyilatkoztatott írások bizalmas részei, az Upanishadok, a Mahabharat és a Bhagavatam nem közvetlenül, hanem burkoltan írnak az Úr Chaitanyáról, mint Krishnának, az Istenség személyiségének inkarnációjáról. And he states that all devotees will be very much attracted by the Sankirtan of Krishna's holy names. Aztán kijelenti, hogy az Úr minden baktáját nagyon vonzani fogja Krishna szent neveinek a szankirtanja. And he says that this coming of Krishna, he's different. És azt mondja, hogy amikor Krishna majd így jön el, az másmilyen lesz. Can anybody tell me what the difference is? És tudja valaki, mi lesz a különbség? He doesn't use the Sudarshan chakra to kill the demons. Nem fogja használni a Sudarshan csakrát, hogy megölje a démonokat. But what does he use? De mit fog használni? He uses the holy names. A szent neveket fogja használni. And the holy names change the hearts of all the people in the world. És a szent név meg fogja változtatni minden ember szívét a világban. And all of us sitting in this room, we're living testimony of that fact. Mindannyian, akik itt vagyunk ebben a templomszobában, élő bizonyítékai vagyunk ennek. All of us sitting in this room, we had a life before Krishna consciousness.
Mindannyiunknak, akik itt ülünk ebben a templomszobában, volt életünk a Krishna tudat előtt. We had a life before receiving the holy names of Krishna through the lips of our spiritual masters. Volt életünk azelőtt, hogy megkaptuk volna a Mahamantrát a lelki tanítómesterünk But I think we can lótuszszájáról. all agree our lives are different now. De azt hiszem, mindannyiunknak nagyon más most az élete. Yes. Our lives are very different. Nagyon más az Okay, so életünk. those are points from Bhagavad Gita that I wanted to touch on. Ezek azok a pontok a Bhagavad Gítából, amiről szerettem volna beszélni. Now I'm going to jump. És most fogunk egyet ugrani. And I hope that I can jump to the successful place. És remélem, hogy jó helyre ugrunk. But given the fact that I haven't studied, I'm not sure that I can. De mivel nem készültem előre, nem biztos, hogy oda találok. Please give me just a moment. Egy pillanatot kérek. Okay, let me see. We will jump to Chaitanya Charitamrita, Adi Lila chapter 4. A Chaitanya Charitamrita, Adi Lila 4. fejezetéhez fogunk ugrani. And we will read another reason for Krishna's coming to this world. És egy másik okról fogunk olvasni, hogy Krishna miért jön el ebbe a világba. From a different perspective. Egy másik nézőpontból. Are you there? Which verse? Chapter 4, text 5. Ez az 5-ös vers. Here Kaviraj Goswami states, Itt Kaviraj Goszvámi kijelenti. I have given the essential meaning of the 4th verse of the Śrī Chaitanya Charitamrita. chapter 4. Yes. Adi Lila, chapter 4, Text 5. text 5. Have you got it? Da. I have given the essential meaning of the 4th verse. A 4. vers alapvető jelentését megadtam. This incarnation, Sri Chaitanya Mahaprabhu, descends to propagate the chanting of the holy name and spread love of God. Ez az inkarnáció, Śrī Chaitanya Mahaprabhu azért száll alá, hogy hirdesse a szent név éneklését, elterjessze az Isten iránti szeretetet. Let me try to jump ahead a little bit. Egy picit előreugrunk. I'm very sorry, but I didn't have time for preparation. Bocsánat, hogy nem készültem fel rendesen. Text 7, it is stated. A 7. vers azt mondja, The scriptures proclaim that Lord Krishna previously descended to take away the burden of the earth. a Szentírások kijelentik, hogy az Úr Krishna korábban azért szállt alá, hogy megszabadítsa a földet terhétől. But now Kaviraj Goswami, he presents a different idea. De most Kaviraj Goszvámi egy másik elképzelést mutat be. He says to take away the burden of the world, this is not the work of Lord Krishna. Az, hogy megszabadítsa a földet a terhétől, ehhez nem szükséges Krishnának jönnie. He says this is the work of the maintainer of the universe, Lord Vishnu. Ez az univerzum fenntartójának a dolga, aki az Úr Vishnu. He says Vishnu is the one who protects the universe. Vishnu, ő, aki megvédelmezi a As földet. you all well know, we have Brahmaji, Vishnu, and Lord Shiva. Tudjátok mindannyian, hogy van Brahmáji, Vishnu és Shiva. And Brahmaji, he's the secondary creator. Brahmáji, ő a másodlagos teremtő. And Lord Vishnu, he is the maintainer of the entire universe. Az Úr Vishnu pedig az egész univerzumnak a And fenntartója. Lord Shiva, he acts as the destroyer of the universe. Az Úr Shiva pedig az univerzum elpusztítójaként tevékenykedik. But then Kaviraj Goswami says, De aztán Kaviraj Goszvámi azt mondja, but the time
to lift the burden of the earth was mixed with the time for Krishna's incarnation. Annak az ideje azonban, hogy a világot meg kellett szabadítani terhétől, egybeesett az Úr Krishna alászállásának idejével. And then Kaviraj Goswami tells us, És aztán Kaviraj Goswami azt mondja, he says, when the Supreme Personality of Godhead, Śrī Kṛṣṇa, appears, then all of the other incarnations of the Lord come along with him. amikor a teljes Istenség legfelsőbb személyisége alászáll, minden más inkarnációja összetalálkozik Like when benne. Krishna comes, it's like a package deal. Amikor Krishna megjelenik, akkor az olyan, mint egy csomagajánlat. Everybody comes also. Mindenki más is jön. And everybody performs the duties that they're supposed to perform. És mindenki bemutatja azt a kötelességet, amit neki kell bemutatnia. He says, Lord Narayan, the four primary expansions, Vasudev, Pradyumna, Sankarshan, and Aniruddha, Matsya, other Leela incarnations, Yuga avatars, Manvantara incarnations, as well as all other incarnations, all descend in the body of Lord Krishna. Az Úr Narayan, a 4 elsődleges kiterjedés, Vásudév, Sankarshan, Pradyumna és Aniruddha, Matsya és a többi lila inkarnáció, a Yuga avatárok, a Manvantara inkarnációk, s valahány inkarnáció csak létezik, mind alászállnak az Úr Krishna testében. Therefore, he is the complete Supreme Personality of Godhead. Így módon ő az Istenség legfelsőbb személyisége teljességében. He says, at that time, therefore, when Krishna comes, Lord Vishnu comes in the body of Krishna, and it's he who actually kills all the demons through Lord Krishna. Ekkor, amikor Krishna megjelenik, az Úr Vishnu is megjelenik a testében, és valójában ő az, aki megöli a démonokat. And then he says, És aztán azt mondja, thus, killing demons is secondary work. a démonok elpusztítása így csupán másodlagos feladat. So what is the primary work? De akkor mi az elsődleges munka? For that we require the guidance and the instructions of the self-realized soul, Krishnadas Kaviraj Goswami. Ehhez szükségünk van az önmegvalósított lélek, Krishnadas Kaviraj Goswaminak az utasítására és útmutatására. And here Kaviraj Goswami states, És Kaviraj Goswami azt kijelenti, the Lord's desire to appear was born from 2 reasons. az Úr vágya, hogy megjelenjen, 2 okból született. Who can tell me what the 2 reasons are? Ki tudja megmondani nekem, mi ez a 2 ok? He says the Lord's desire to appear was born from 2 reasons. Az Úr vágya, hogy megjelenjen, 2 okból született. The Lord wanted to taste the sweet essence of the mellows of love of God. Szerette volna megízlelni az Isten iránti szeretet ízeinek édes eszenciáját, And he wanted to propagate devotional service in this world on the platform of spontaneous attraction. és a spontán vonzódás szintjén álló odaadó szolgálatot akarta hirdetni a világban. Thus he is known as supremely jubilant and the most merciful of all. Így ő az, aki a legmagasabb rendű boldogságnak örvend, és aki mindenkinél kegyesebb. So Srila Prabhupada tells us in his purport, Srila Prabhupád azt mondja a magyarázatban, when Krishna appeared, so many demons were killed. amikor Krishna megjelent, annyi démont megöltek. Kamsa Maharaj, finished. Kamsa Maharaj vége van. Jarasandha, finished. Jarasandhának vége van. Sishupal, finished. Sisupálnak vége van. A whole list of demons finished. Egy egész listányi démonnak vége volt. Let's see. Kamsa Maharaj heard this boy in Vrindavan was very cheeky. Kamsa Maharaj látta ezt, hogy hallott erről a fiúról, Vrindavanból, aki nagyon csintalan. And he kept sending all of his friends
to go to Vrindavan to take care of this boy. És aztán folyamatosan küldte a barátait, hogy gondoskodjanak ennek a fiúnak a sorsáról. But sadly, that was just a formula for Kamsa to lose friends. De sajnálatos módon Kamsa számára ez csak annak volt a módja, hogy elveszítse a Because they barátait. never came home after that. Mert ezután egyik se jött már haza. But here it says that demons who were killed by Vishnu, who was within Krishna. De itt azt mondja Srila Prabhupád, hogy a démonokat az Úr Vishnu ölte meg, aki jelen van Krishnában. And he says, such apparent killing by Lord Krishna took place as a matter of course, and it was just an incidental activity for him. És azt mondja, hogy ezeknek a démonoknak a megölése, ez csak egy ilyen apró esemény volt az életében. He said, but the real purpose of Lord Krishna's appearance De az Úr Krishna eljövetének igazi célja was to stage a dramatic performance in Vrindavan. az, hogy színre vigye Vrindavannak a kefteléseit. Was to stage a transcendental performance of his transcendental activities in Vrindavan. Hogy színre vigye ezt a transzcendentális kefteléseit bemutató transzcendentális történést. And by staging this transcendental performance, he would exhibit the highest levels of transcendental loving devotion that could be known to men. És ezzel a transzcendentális színdarabbal ő maga is be tudja mutatni azt a legmagasabb rendű transzcendentális érzést, amit bárki érezhet. When Krishna came here, he staged this whole performance of love in Vrindavan. Amikor Krishna idejött, akkor megrendezte ezt az egész szeretetteljes cselekményt, ami ott And the lezajlik. devotees here in New Vraja-dhama, they have so perfectly exhibited that. És itt az új Vraja-dhami bakták ezt olyan tökéletesen bemutatják. Here we have Krishna in Rasa dance. Ott van Krishna a Rasa táncban. Behind me we have Krishna and Radha receiving arti in the evening. Itt van mögöttem, amikor Krishna és Radha áratit kap este. Here we have Krishna and Balaram taking prasad Ott with van, Nanda Maharaj in the evening. amikor este Krishna és Balaram prasádamot kapnak Nanda Maharajjal. You know, Krishna sits on one side, Balaram sits on the other side. Krishna ül az egyik oldalán, Balaram a másik oldalán. Krishna always sits on this side. Krishna mindig ezen az oldalon ül. So Nanda Baba, he'll take a bite of something. Nanda baba beleharap valamibe. He'll go, ooh, so tasty. Ez milyen finom. And then he'll just lean over. He'll say, Lala, you eat this. És akkor azt mondja, Lála, edd meg ezt. He has to be there on his left side so he can feed Krishna. Ehhez a bal oldalán kell lenni ahhoz, hogy így meg tudja etetni Krishnát. We oftentimes speak about that story, Brihad Bhagavatamritam, Sokszor beszélünk erről a történetről, amit a Brihad Bhagavatamrita telling the mesél. story of Gop Kumar and his long life of sadhana. Gópa Kumár és az ő hosszú életen keresztül gyakorolt szádanája. And finally his arriving in Goloka Vrindavan. És aztán végül megérkezik Goloka Vrindavanba. You know, Gop Kumar only met his spiritual master 3 or 4 times. Gópa Kumár 2-szer vagy 3-szor találkozott a lelki tanítómesterével. But his spiritual master always made such kind arrangements for him through eternity that he would get the best association and the best shiksha to teach him how to finally go into the spiritual world. De a lelki tanítómestere mindig kedvesen elrendezte számára, hogy a legjobb társulásban legyen, és a legjobb siksát kapja ahhoz, hogy végül eljusson a lelki világba. So finally he got some association with Narada Muni and Uddhava in Dwarka in the spiritual world. Végül találkozik Nárada Munival és Udavával Dvárokában, a lelki világban. That was instructions that really sent him to Golokdham.
ott kapta azokat az utasításokat, amik igazából elküldték őt Gólokára. Narada started speaking to him about love and prema. Nárada elkezd neki a prémában való szeretetről And beszélni. then Narada, at a certain point, he said, I'm sorry, but my tongue is incapable of describing these topics any further. Aztán Nárada azt mondja, hogy bocsánat, de a nyelvem képtelen ezt a témát ennél tovább magyarázni. He said, if you want to understand more about love in the spiritual or pure love, Hogyha többet meg akarsz érteni a szeretetről a lelki világban, a tiszta szeretetről, the only way that you'll be able to understand az egyetlen módja, hogy képes legyél ezt megérteni, is if the goddess of love herself, Śrī Radha, comes and she speaks to you about it. az, hogy a szeretet istennője, Śrī Radha személyesen jön, és ő beszél majd veled. And that's also depending on if she speaks, if you have the ability to understand what she's saying. És ez attól is függ, hogyha beszél hozzád, hogy képes leszel-e megérteni azt, amit ő mond. And then he says, or alternatively, Aztán azt mondja, hogy vagy egy alternatíva, if a full incarnation of Krishna, who is spreading love of God throughout the world, speaks to you, then you can understand what love is. hogyha Krishna teljes inkarnációja, aki azért jön, hogy terjessze az Isten szeretetet a világban, hogyha ő beszél hozzád, ez akkor is megtörténhet. I think thus far we're sort of in the second category. Azt hiszem, hogy mi nekünk itt a második kategória működik. That we've had the opportunity to hear the instructions of Sri Chaitanya Mahaprabhu through the lips of our spiritual masters. Hogy hallhattuk Śrī Kṛṣṇa Mahaprabhu utasításait a lelki tanítómesterünk ajkairól. And then Uddhava spoke to him. És utána Uddhava beszél hozzá, And Uddhava spoke so many nice topics. és Uddhava annyi szép témáról beszél. And he said, if you won't love, you have to become very humble. Azt mondja, hogy ha szeretetet akarsz, akkor nagyon alázatosnak kell lenned. And then he says, actually you should understand something. És utána azt mondja, hogy valójában meg kell értened valamit. Humility and love are synonymous. Az alázatosság és a szeretet, ezek szinonimák. And then Sanatan Goswami, he gives a comment. És Sanatan Goswami ad egy magyarázatot. He says, actually, we can't say that humility and love are synonymous. Nem mondhatjuk valójában azt, hogy az alázatosság és a szeretet Because szinonimák. humility is one thing, Mert az alázatosság az egy dolog. and love is another thing. A szeretet az meg egy másik dolog. He said, but when one becomes devastated by feelings of separation from Krishna, then he will become truly humble. De aztán azt mondja, hogy amikor valaki teljesen elkeseredetté válik a Krishna iránti elkülönülés érzelme miatt, akkor lesz valójában alázatos. And at that time, pure love will enter our hearts. És akkor a tiszta szeretet be fog lépni a And that szívünkbe. happened to Gopkumar. És ez megtörtént And he Gopakumárral. went to Golokdam. És elment Golokadámra. Has anyone read that? Who's read Vraja-dhama? Ki az, aki olvasta a Bhṛṅga-dhama? Few people. I reckon it's not in Hungarian language. Páran, gondolom nincs lefordítva magyarra. Such a fine literature, you should read it. Egy annyira kifinomult irodalom, mindenkinek el kell olvasni. When Gopkumar arrived in Golokdam, he was at Vishramghat. Amikor Gopakumár megérkezik Vrindavandámba, akkor Vishramghatnál van. And everybody was talking about the atrocities of Kamsa Maharaj. És mindenki Kamsa Maharajnak a büntetteiről beszél. And Gopkumar said, I want to get out of here. I want to go find Gopal. És ő meg, Gopakumár meg azt mondja, hogy hát megyek innen, én Gopát So akarom then he started megtalálni. asking people, where's Gopal? Where's Gopal? Where's Gopal? És akkor kezdi kérdezgetni az embereket, hogy hol van Gopál, hol van Gopál. And he said, but no one would answer my question. És aztán azt mondja, de senki nem válaszolt He a said they were all like kérdésemre. zombies. Mindannyian olyanok, mint a zombik. They were all like mindless people. Olyanok, mint akik elveszítették az elméjüket. And the reason was they were mindless people. És ennek az volt az oka, hogy elveszítették az Because when elméjüket. Gopal had gone to the forest in the morning, he stole all their minds and took along with them.
Mert amikor Gopál reggel elmegy az erdőbe a tehenekkel, akkor magával viszi az elméjüket. And finally he met somebody. Oh, you want to see Gopal? És aztán végül talált valakit, aki mondta, jó, Gopált akarod látni? He's out with the cows now. Most kint van a tehenekkel. But if you walk along this path of the Jamuna, De hogyha a Jamuna mellett mész ezen az úton, he'll come this way when he's coming home in the evening. akkor majd errefelé fog jönni, amikor este jön vissza. So with great eagerness, Gopkumar started walking in that direction. És Gopakumár nagy mohósággal elkezd menni abba az irányba. And he saw this cloud of dust rising. Látja, hogy a porfelhő felszáll, And it was very huge cloud of dust. és ez egy nagyon nagy porfelhő volt. And he started thinking, maybe this is the dust from the lotus feet of Krishna's cows. És azt gondolja, hogy lehet, hogy ez Krishna teheneinek a lótusz lábáról származó And then he por. started hearing this very, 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 very low rumbling sound. És aztán hallja ezt a nagyon-nagyon-nagyon mély hangot, Like Shriram Swami's voice. mint Sivaram Szváminak a hangja. Very low and very deep. Nagyon mély és nagyon mély. And the boy was thinking, what is that? What is that? És azon gondolkozik, hogy ez mi? Mi ez? And then he realized it was Gopal playing on the very, very low notes of his flute. És aztán rájön, hogy Gopál a legmélyebb hangot játsza a fuvoláján. And his anticipation was growing. És a várakozása csak növekszik. And this cloud was coming closer and closer. És a felhő jön egyre közelebb hozzá. And then all of a sudden, Krishna came running out from that cloud and said, there he is, there he is. És aztán egyszer csak Krishna megjelenik a porfelhőből, és kérdezi, hogy hol van? He's returned. Visszatért. And Krishna ran and embraced this new boy in Goloka Vrindavan. Krishna odaszalad, és megöleli ezt az új fiút Goloka Vrindavanban. And after so many hundreds of billions of years of the performance of his sadhana, he was having the opportunity to meet his beloved Gopal. És aztán, hogy sok 100 milliárd éven keresztül gyakorolta a szádonáját, megpillanthatja a szeretett urát, Gopált. So what did they do? Mit csináltak? Being overwhelmed with love, they both fell down unconscious. A szeretet teljesen elragadtatta őket, és mindketten eszméletlenül estek össze. And all the Vraja-vasis who were coming to see Gopal come home, they saw Gopal in this new character on the ground. És az összes brisbászi, akik jöttek, hogy láthassák Gopált, ahogy hazaért, akkor csak azt látták, hogy itt van Gopál, meg itt van ez az And they ismeretlen started figura. crying and crying and crying. És csak elkezdtek sírni és And sírni. they were saying, maybe he was sent by Kamsa to kill Gopal. Lehet, hogy őt Kamsa küldte, hogy megölje Gopált. And finally Balaram came. És aztán végül jön Balarám, And Balaram was like, what is this? What is this? és akkor Balarám nézte, hogy mi történik itt, We mi have ez to itt. get him to come to consciousness. És akkor észhez kell őket He was téríteni. telling Gopal, pick him up. He was telling Gopkumar, pick him up, pick him up. És akkor mondta Gopakumárnak, hogy emeld föl, Hold him by his neck. fogd a nyakát, Make him walk. kezd el sétáltatni. Make him come to consciousness. Térítsd vissza az And eszméletéhez. finally Krishna came to consciousness. Végül Krishna eszméletéhez tér, And he looked, and right in his face was his friend. és ránéz közvetlenül a barátja arcára, And you know what Krishna started doing? és tudjátok, Krishna mit csinál? He just started kissing him all over his face. Elkezdi puszilgatni az arcát. Just kissing him and hugging him. Puszilgatja, megöleli, And then Krishna started looking around. és aztán Krishna elkezd körülnézni, And he was like, whoops. és azt mondja, hogy hops, All the people are seeing me kiss this new boy. mindenki látta, hogy itt puszilgatom az új fiút. And then Krishna's mood just sort of changes, and he grabs his new boyfriend by the hand, and he says, let's go home and take prasad. És aztán Krishna hangulata megváltozik, kézen fogja az új barátját, és azt mondja, gyere, menjünk haza, vacsorázzunk. So he's over here. Ő ott van, When they got to the house, Krishna sat on the left side, Balaram sat on the right side. és ahogy leülnek, Krishna ül Nanda Maharaj bal oldalán, Balarám a jobb I don't know oldalán. if he's in this photo, but picture, but he's there. Nem tudom, hogy Gopakumár hol van azon a képen, de ott van valahol.
And he started observing what is going on. És akkor kezdi nézni, hogy mi történik itt. He saw Nanda Maharaj. És akkor megpillantja Nanda Maharajot, And he saw Balaram. meglátja Balarámot. Of course, they had their bath before that. Persze előtte lefürdetik. That was quite an interesting situation. Az egy elég érdekes helyzet volt. He's narrating his story. Elmeséli a történetét. He said, when we got home, it was time to take bath. Azt mondja, amikor hazaértünk, fürdésidő And volt. very randomly, a group of young girls appeared. És egyszer csak egy csoport fiatal lány megjelent. And those young girls said, Mother, Mother, you go and begin cooking. Ezek a fiatal lányok azt mondják, hogy anyánk, anyánk, te menjél csak és főzzél. We can take care of giving this boy his bath. Majd mi megfürdetjük ezt a fiút. And Jasoda never saw Krishna as a teenage boy. És Jasóda sose úgy látta Krishnát, mint egy tinédzser fiú. She only saw him as my little baby boy. Ő mindig csak úgy látja, hogy az én kis babám. So having these young girls give him a bath, what is the problem? Szóval jönnek a fiatal lányok, meg akarják fürdetni, hát miért lenne ez probléma? So they bathe Krishna, Lefürdetik Krishnát, and occasionally one would reach over and grab Krishna on one of his like little rolls of tummy and give him a good pinch. és aztán az egyik lány egyszer csak oda nyúl, és ahol Krishna hasán vannak a redők, akkor ott belecsíp. And Krishna would, ah! And then Jasoda would come running. What happened? What happened? És akkor Krishna így csinálja, és oda beszalad. Mi történt? Mi történt? Oh, nothing, mother, nothing, mother. Semmi, anyunk, semmi. But then they went for dinner. De aztán elmennek vacsorázni. And there's a girl in this picture. Azon a képen van egy lány, And I'm not sure, but I can only assume that she's one of the most dear of Śrī Radha. nem vagyok benne biztos, de azt feltételezem, hogy ő Srimati Radharának az egyik legbensőségesebb barátnője. And she's bringing sweets to Krishna És édességet hoz Krishnának, that had been prepared in Javat, where Radharani lives. amit Javatban készítettek, ott, ahol Radharani lakik. And these sweets are beyond the taste of heavenly nectar. És ezeknek az édességeknek az íze túl van a mennyei nektárnak They're az Manohar ízén. Ladus, Amrita Kelis, Manohar Ladu, Amrita Kéli, so many super good things. szuper jó dolgok. And Krishna loves them. És Krishna nagyon szereti őket. Krishna's favorite sweets. Krishna kedvenc édességei. And this boy is just sitting there. Just think, this is his first time after billions of years sitting with Krishna, and he's like watching all of this. A fiú meg csak ott ül, ez az első estéje Krishnával, látja, hogy mi történik sok 100 milliárd éves And these szadana sweets után. come on a golden plate. És aztán jönnek az édességek egy And aranytálcán. Krishna picks up one of those perfect sweets cooked by the hand of Śrī Radha. Krishna fogja az egyik tökéletes édességet, amit Śrī Radha készített a kezeivel, And he bites it. beleharap, And he goes, oh no! és azt mondja, ó, nem, And then he spits it out. és kiköpi. He says, who has made this? Ki csinálta ezt? He said, this is something horrible. Ez borzalmas. And Jasoda is like, oh my God, what happened? Jashoda megnézi, hogy mi történt. And Rohini is like, oh, how could this happen? Rohini meg azt mondja, hogy történhetett ez? And Radharani's girlfriends who may be around, they're like, Radharani barátnői meg így csinálnak. and those who are contrary to Śrī Radha, they're going, És akik Radharani ellenfelei, ők meg így and then kuncognak. Gopali says, this is horrible. És aztán Gopál azt mondja, hogy ez borzalmas. This is only fit to be eaten by a member of the family of whoever cooked it. Ezt csak annak a családnak a tagja eheti meg, aki főzte ezt. Then he pushes the plate across to Gopkumar. És ellöki a tányért Gopakumárhoz. And then we finally learn who Gopkumar is. És akkor így tudjuk meg, hogy kicsoda Gopakumár. He's the younger brother of Śrī Radha. Ő Śrī Radhának az öccse. You know, in the spiritual world, there's no past, there's no future. A lelki világban nincs múlt és nincs jövő. There's only the eternal present. Csak az örök jelen van. So he was the younger brother of Śrī Radha. Ő Śrī Radhának az öccse. So here and the devotees, the new Vraja-dhama, what have they done? Mit csináltak itt az új Vraja-dhami bakták?
Here is beautiful rasa dancing, Krishna taking prasad. Ott van a rasszatánc, Krishna eszi a praszádamot, Krishna milking cows. Krishna fejje a teheneket, And holy. a holi. Krishna appeared and he did this whole dramatic play of ecstatic love. Krishna megjelent, és ezt a drámai bemutatót készíti az extatikus To szeretetről. make an impression in the consciousness of all the people in this world. Hogy minden embernek ebben a világban legyen egy hatás az elméjére. And it worked. És működött. It's all going on here. Itt történik. In this remote corner of the universe, Samojvamos. Az univerzum távoli csücskében, itt Somogyvámoson. So here it's said, Itt azt mondja, the real purpose of Krishna's appearance was to stage a dramatic performance of his transcendental pastimes at Vraja-dhama. Krishna eljövetelének igazi célja az volt, hogy színre vigye Vraja-bhumiban játszódó transzcendentális kefteléseinek színdarabját. Thus exhibiting the highest limit of transcendental mellow and the exchanges of reciprocal love between the living being and the Supreme Person. És így feltárja az élőlény és a legfelsőbb úr közötti kölcsönös szerető kapcsolatból fakadó legemelkedettebb transzcendentális íz. These reciprocal exchanges of mellow are called what? Hogy hívják ezt a kölcsönös viszonzáson alapuló kapcsolatot? Anyone? Valaki? Raga Bhakti. Rága Bhakti. Or devotional service to the Lord in transcendental rapture, transcendental emotion. Vagy az Úr transzcendentális elragadtatásban végzett szolgálata. So here Prabhupada is telling us why Krishna comes. És itt Prabhupád megmondja, hogy Krishna miért jön. Lord Śrī Kṛṣṇa wants to make known to all the conditioned souls Az Úr Śrī Kṛṣṇa tudatni kívánja az összes feltételekhez kötött that lélekkel, he is more attracted by Raga Bhakti than devotional service under scheduled regulations. hogy őt jobban vonzza a Rága Bhakti, mint a szabályokhoz kötött odaadó szolgálat. Therefore, it is said in the Vedas, Ezért a védák azt mondják, Raso vai saha. The absolute truth is the reservoir of all reciprocal exchanges of loving sentiments. Rasszó vajsza, az abszolút igazság a tárháza mindenfajta szerető érzelmen alapú kölcsönös kapcsolatnak. And he is causelessly merciful. És ő teljesen kegyes, indokolatlanul kegyes. Because despite all of our glaring deficiencies, Hogy minden nehézségünk ellenére he wants to bestow upon us the privilege of serving Radhesham exactly the way that they do in Goloka Vrindavan. meg akar bennünket ajándékozni azzal a kiváltsággal, hogy úgy szolgálhassuk Rádhésyámot, mint ahogyan azt a lelki világban teszik. So very, very special. Nagyon-nagyon különleges. Krishna is so kind and Krishna is so merciful. Krishna annyira kedves és annyira kegyes. So So then in text 7, a very, very important truth is spoken by Lord Krishna. Aztán a 7. versben Krishna valami nagyon fontosat mond. All the universes are filled with the conception of my majesty. 17-ben. Az egész univerzum tud fenségemről, But love, weakened by the sense of majesty, does not satisfy me. de az a szeretet, melyet ez a tudás elgyöngít, nem tesz boldoggá engem. Do you all understand that? Értitek ezt? You know, throughout all universes, all living entities, they love God, but with this sense of majesty. Az egész univerzumban az élőlények szeretik Istent, de ennek a fenségnek a tudatában. Our Christian brothers, A keresztény testvéreink, our Muslim brothers, a muszlim testvéreink. everybody is saying God is great. Mindenki mondja, hogy Isten nagy.
Allah Akbar, observing the greatness of God. Tapasztalják Isten nagyságát. And it's good. És ez jó. Like Srila Prabhupada was once in Tehran. Srila Prabhupád egyszer Teheránban volt. Maybe you're not conscious of this, but before the revolution in 79, Krishna consciousness was very active in Iran. Lehet, hogy nem tudjátok, de 1979-ben, a forradalom előtt a Krishna tudat nagyon aktív volt Iránban. There was a temple. Volt egy templom. There was a Govinda's restaurant. Volt egy Govinda étterem. One of my godbrothers was a yoga teacher. Az egyik istentestvérem jogatanár volt. He used to teach yoga to the family of the Shah of Iran. Az iráni saknak a családjának tanított jogát. Even I've heard, I don't know, but there's a picture in the dining room of the Shah of Krishna surrounded by his cowherd boys with his hand in a pot of yogurt. Nem tudom, de úgy hallottam, hogy a saknak a rezidenciáján van egy kép, ami Krishnát ábrázolja, ahogy körbeveszik a bakták, és a keze benne van egy joghurtos edényben. So during this evening darshan, the call to prayer took place. Szóval az esti darsanban szólt az esti imára szóló hívás. And so Srila Prabhupada turned to one of his Iranian disciples. Srila Prabhupád odafordult az egyik iráni tanítványához. And he said, "What are they saying?" És kérdezte, hogy mit énekelnek. And his disciple said, "Srila Prabhupada, they're saying that God is great." Srila Prabhupád azt éneklik, hogy Isten hatalmas. And Prabhupada said, "Oh, this is very wonderful." Srila Prabhupád pedig azt mondta, hogy jó, hát ez nagyon szép. He said, "But if a person will scientifically understand how great God is through the study of our Vedic literatures, then that person will give their soul to God in love." De hogyha valaki tudományosan megérti Istent, hogy ő milyen, és végigveszi az ő tulajdonságait, akkor végül át fogja magát adni a szeretetnek. So this is a big point that Krishna is making here. Ez egy nagyon komoly dolog, amit itt Krishna kijelent. Throughout all the universes, Minden univerzumban people, they love me. az emberek szeretnek engem, But it's touched by this conception of great majesty. de ezt a szeretetet megérinti a fenségemről He szóló said, tudás. but love weakened by the sense of majesty does not satisfy me. De aztán azt mondja, hogy az a szeretet, melyet ez a tudás elgyöngít, nem tesz boldoggá engem. If a person regards me as the Supreme Lord, Ha valaki úgy tekint rám, mint a legfelsőbb úrra, and he considers himself to be my subordinate, és úgy tekint magára, mint az alárendeltemnek, I cannot become subservient to that type of love. akkor én nem hódolok meg ennek a szeretetnek. Just like in Bhagavad Gita, Krishna tells us who he is. Mint a Krishna a Bhagavad Gitában azt mondja, Here Krishna is telling us more about himself. hogy ő milyen, és itt még többet mond magáról. If a person sees me as the Supreme Lord and sees himself as a subordinate, he says, that love cannot really capture my heart. Ha valaki feljebb valónak tekint engem, és magát alárendeltnek, akkor az ő szeretete nem tud engem rabul ejteni. Nor can that type of love control me. És ez a szeretet nem tud engem kontrollálni. So that's our understanding of Krishna. Ez a megértésünk Krishnáról. Has been presented by Sri Chaitanya Mahaprabhu, our Guru Parampara, our spiritual master Srila Prabhupada, and your spiritual masters. Ez az, amit tanított nekünk az Úr Chaitanya Mahaprabhu, a Guru Parampara, Srila Prabhupád és a ti lelki tanítómesteretek. You know, we're told from the very beginning of our understanding of Srimad Bhagavatam. Elmondták már nekünk, hogy onnantól kezdve, hogy elkezdjük tanulmányozni a Srimad Bhagavatamot, What is our highest duty in life, and what will satisfy our hearts more than anything else?
Mi az életünk legmagasabb rendű kötelessége, és mi az, ami elégedettébbé fogja tenni a szívünket, mint bármi más. And Sutta Goswami says, És Sutta Goswami azt mondja, for every man in human society, minden embernek az emberi társadalomban, for every woman in human society, minden hölgynek az emberi társadalomban, for every living being in human society, minden élőlénynek az emberi társadalomban, the supreme dharma or the supreme activity that we all need to perform is pure, loving, devotional service to Krishna. A legfelsőbb dharma, a legfelsőbb cselekedet, amit végre kell hajtanunk, az a tiszta, odaadó szeretet Krishna felé. And being a perfect guru, he tells us how that service should be executed. És mint egy tökéletes guru megmondja nekünk, hogy ezt a szolgálatot hogyan kell He says, végrehajtani. love Krishna because he's Krishna. Don't love Krishna because you're expecting something in return. Szeresd Krishnát azért, mert ő Krishna, ne pedig azért, mert valami viszonzásra vágysz. And he says, don't do it for 5 minutes a day, do it eternally. És nem azt mondja, hogy 5 percet csináld egy nap, hanem hogy csináld örökké. And if you perform your devotional service in that way, És hogyha így módon gyakorlod az odaadó szolgálatodat, he says something will happen to your atma. akkor valami fog történni az átmáddal. And what is the word that he uses? Mi a szó, amit ő használ? Suprasidati. Not just satisfied, but extraordinarily satisfied. Suprasidati. Nem csak elégedett leszel, hanem különlegesen elégedett. That's the only thing that will make us happy, my dear devotees. Ez az egyetlen dolog, ami boldoggá fog bennünket tenni. So Krishna has come to this world. Krishna eljött ebbe a világba. He has revealed himself. Megnyilvánította magát. He has told us that yoga actually means that we keep our minds constantly fixed upon him. Elmondta, hogy a jóga azt jelenti, hogy az elménket mindig ragasztjuk. He has told us that if we want to keep our minds constantly fixed upon him, we always have to hear from him. És hogyha azt akarjuk, hogy az elménk mindig rajta függjön, akkor mindig róla kell gondolkoznunk. It's just like we go back to our Gop Kumar. Mint hogyha visszamegyünk Gópa Kumárhoz. When he's in Brahman effulgence, Amikor a Brahman ragyogásban volt, he meets the representatives of Lord Vishnu, the Vishnu Dutas. találkozik Vishnu képviselőivel, a And they say, Vishnu you're dutákkal. qualified to go to the spiritual world. És azt mondják neki, hogy képesített vagy a lelki világba elmenni. But you'll have to change the quality of the chanting of your mantra. De meg kell változtatnod a mantrád éneklésének a And minőségét. naturally he was curious. És természetesen kíváncsi He volt. said, chanting has gotten me so far, chanting like this has gotten me so far, how have I got to change? Hogyha az éneklés eddig eljuttatott, akkor miért kéne ezt megváltoztatni? And what did they tell him? És mit mondtak neki? Now you have to chant with love. Most már szeretettel kell énekelned. And so then what's the next question? És aztán mi a következő kérdés? The next question we always ask. A következő, amit mi is mindig megkérdezünk, How to chant with love. hogyan énekeljek szeretettel? And then the Vishnu Dutas, they go, oh, it's simple. És a Vishnu duták azt mondják, hogy az egyszerű. Just absorb yourself in Srimad Bhagavatam. Csak merülj el a Srimad Bhagavatamban. Always hear the topics of Srimad Bhagavatam. Mindig halld a Srimad Bhagavatam témáit. We're told in the beginning, Elétől kezdve megmondták, Shinmata Svakata Krishna Punya Shravana Kirtana Vidyan Daksto Yabadrani Vidunoti Surit Satam. That there's no activity that we as devotees can perform that is more pious than simply hearing the topics of Krishna constantly. nincs annál jámbarabb cselekedet, amit végezhetünk, mint hogy folyamatosan Krishnának a kefteléseiről halljunk. He says if we make the effort to do that, Hogyha erőfeszítést teszünk arra, hogy ezt tegyük, then Krishna, who is within our heart, is the super soul. akkor Krishna, aki ott van a szívünkben, mint a felső lélek, He'll begin to cleanse our hearts from everything inauspicious. meg fogja tisztítani a szívünket mindentől, ami kedvezőtlen. And we will attain success. And- We will attain success. És akkor sikert fogunk elérni. And Srila Prabhupada said,
If there's one complaint I have about my disciples, is that they don't read my books. Mint ahogy Srila Prabhupád mondta, hogyha lehet egy panaszom a tanítványaim ellen, az az, hogy nem olvassák a könyveimet. So they told him, study Srimad Bhagavatam. Megmondta nekik, tanulmányozzátok a Srimad And Bhagavatamot. in conclusion, Śrī Kṛṣṇa Goswami tells us what is the essence of all of the practices of devotional service. És Srila Rupa Goswami elmondja nekünk, hogy mi a lényege az odaadó szolgálat He says, gyakorlásának. Tannama Rupa Charitari Su Kirtana Nu Smrito Kramena Rasana Manasini Yoga Tishtan Braje Tad Anuragi Jananugami Kalam Nayet Akilam Iti Upadesh Sar. That he says the sar, or the essence of bhakti, is this. Azt mondja, hogy a szár, a baktinak a lényege az ez. Always hear about the nam, rupa, guna, and lila of Krishna. Mindig halljál Krishnának a nem, rupa, guna és lílájáról. But he qualifies. De aztán képesítéshez He says, köti. please don't just do kirtan. Azt mondja, hogy ne csak kirtanozzál, Do su kirtan. hanem szukirtan. Again, super extraordinary kirtan. Szuper különleges kirtan. For us, meaning offenselessly. Ami számunkra azt jelenti, hogy sértések nélkül. And if you do that, És hogyha ezt megteszed, he says, your mind perfectly will become controlled. Your senses will perfectly become controlled. And that's the perfection of yoga. akkor az elmét teljesen tökéletesen kontrollálva lesz, az érzékei teljesen tökéletesen kontrollálva lesznek, és ez a jóga tökéletessége. And then when we become perfect, És akkor tökéletes leszel. Tishtan Brajetad Anuragi Jananugami. Always follow in the steps of a beloved servant of Krishna in Goloka Vrindavan. Akkor mindig kövesd Krishnának a szeretőit Goloka Vrindavanban, az ő lábnyomaikat. It's often said, and I think that it's spoken by our acharyas, Gyakran mondják, az ácsárjáink ezt leírták, but I'm not a scholar person, so I can't cite it. de nem tudom pontosan idézni, nem vagyok egy tudós. But what we're hearing about, De amiről hallunk, what we're reading about, amiről olvasunk, what we're having natural attraction for in our lives as sadhakas, amihez vonzódásunk van szadakaként az életünkben, this is what we'll get when we go up there. azt fogjuk megkapni, amikor oda elmegyünk fentre. Tishtan Brajetad Anuragi Jananugami. Follow in the footsteps. Követni a lábnyomokat. This is the essence of bhakti. Ez a bhaktinak a lényege. And then as we're practicing bhakti, És gyakoroljuk a bhaktit, we should make sure that we always do according to the instructions of Sri Chaitanya Mahaprabhu. akkor biztosaknak kell lennünk abban, hogy mindezt Śrī Kṛṣṇa Mahaprabhu utasításainak megfelelően Where he tesszük. teaches us Trinadapi Sunichena Torodapi Sahishnana Amanina Madanena Kirtaniya Sadahari. We should always feel ourselves to be insignificant, lower than blades of grass. Mindig jelentéktelennek kell érezni magunkat, alacsonyabbnak az utcán heverő szalmaszálnál. We should feel ourselves more tolerant than even the trees that are standing outside and taking this burning heat of the Hungarian summer. Türelmesebbnek kell lennünk azoknál a fáknál, akik kint állnak és csöndesen tűrik, hogy a magyar nap így égesse őket. When I look at this young chap here, who's a disciple of Srila Jayapataka Swami Maharaj, and who has a name that's about 5 different names put together that I can't say, or when I look at Vishwambar. When I look at Vishwambar, how should I look at Vishwambar? Amikor itt van Vishwambar és ránézek, akkor hogy kell őrá ránéznem? Krishna is in the heart of Vishwambar. Krishna ott van Vishwambar szívében. Vishwambar is a part of Krishna. Vishwambar ő Krishnának a része. Vishwambar's body is made of the external energies of Krishna. Vishwambar teste Krishna külső energiájából áll. Therefore, I have no obligation other than to give my respect and love to Vishwambar. Ezért nincs más dolgom, mint hogy tiszteletet és szeretetet ajánljak neki. But then Chaitanya Mahaprabhu says, De aztán Chaitanya Mahaprabhu azt mondja, never want honor for yourself. sose akar tiszteletet magadnak. We can give oceans and oceans and oceans of respect to every living being.
Adhatunk óceánnyi tiszteletet minden élőlénynek, but if you won't respect, it's like stepping in stool. de hogyha tiszteletet akarsz, az olyan, mint ürülékbe lépni. This is like here we have so beautiful deity worship. Mint itt olyan szép a Murti And imádat. say Manjuali gets up in the morning. És mondjuk Manjuali reggel felkel, She has her bath. lefürdik, She puts tilak. tilakot tesz, She puts fresh clothes. tiszta ruhát húz, She chants Achman. She does Achman. acsmant vesz, mantrákat mond, And then she steps out of her house to come wake up the deities. kilép a házból, hogy felkeltse a Murtikat, And she steps in stool. és ürülékbe lép. What does it mean? Mit jelent ez? She has to start all over again. Hogy újra kell kezdenie. This is wanting fame, wanting honor. This is like stool for us. Elismerést vagy hírnevet akarni, ez nekünk olyan, mint az ürülék. So please follow Chaitanya Mahaprabhu's instructions. Kérlek, kövessétek Chaitanya Mahaprabhu utasításait. And look at the example of Chaitanya Mahaprabhu. És nézzétek Chaitanya Mahaprabhunak a He came példáját. to this world just to give love. Azért jött ebbe a világba, hogy szeretetet adjon. Despite the fact that we're not qualified. Annak ellenére, hogy mi nem vagyunk erre He képesítettek. came to give love. Azért jött, hogy szeretetet adjon. He came to bestow compassion on everyone. Azért jött, hogy a együttérzését adja mindenkinek. And Chaitanya Mahaprabhu never judged. Chaitanya Mahaprabhu sosem ítélkezett. He never judged. Sosem ítélkezett. He gave love to everyone. Mindenkinek adta a szeretetet. He wanted to be tough on Jagai and Madai, Hogyha olyan kemény akarsz lenni, mint Jagai és Madai, but his devotee, Nityananda, said, no, Lord, please give them love. Velük kemény volt, de az Úr Nityananda azt mondta, hogy nem, nekik is add a szeretetet. Oftentimes I reflect on our Srila Prabhupada. Gyakran gondolok Srila Prabhupádunkra. Such a crazy batch of people he had around him, namely us. Egy csomó őrült vette körbe, vagyis mi. But Srila Prabhupada didn't judge. De Srila Prabhupád nem ítélkezett. Srila Prabhupada accepted us all. Srila Prabhupád mindannyiunkat elfogadott. So let's lead our lives in that way. Éljük így az életünket. And as I often say, És ahogy gyakran mondom, not just for when we go to preach, nem csak akkor, amikor prédikálunk, but amongst ourselves as well. hanem egymás között is. Show more and more love to one another, show more and more compassion to one another. Be open-hearted and accept everyone. Mutassunk több és több szeretetet egymás felé, mutassunk több és több könyörületet egymás felé, és legyen nyitott a szívünk mindenki And felé. then by the grace of your Guru Maharaj, És aztán a Guru Maharajok áldásával, and by the grace of Srila Prabhupada, Srila Prabhupád áldásával, our Guru Parampara and Sri Chaitanya Mahaprabhu, a Guru Parampara és Sri Chaitanya Mahaprabhu áldásával, we may be certified as qualified Vaishnavas. akkor lehet, hogy képesítést szerzünk arra, hogy képesített Vaisnavák And only at lehetünk. that time És csak akkor we'll be able to go to Golok Vrindavan and serve Krishna there along under the guidance of Sri Radha and all of her loving maidservants. Csak akkor juthatunk el Goloka Vrindavanba, és szolgálhatjuk Krishnát, Sri Radha és az ő szakértő barátnőinek az Okay, thank you very útmutatásával. much. Köszönöm Śrī szépen. Kṛṣṇa Janmāṣṭamī Maha Mahotsava ki, Jai, Srila Prabhupada ki, Jai, Nu Vraja-dhama ki, Jai, Nu Vraja-dhama Vrajabasis ki, Jai, Ananta Koti Vaishnava Vrinda ki, Jai. Nitai Go Premanandi Hari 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 Bol. Bol. Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare
Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Sing for 2 minutes. Dear devotees, please sit down and we're going to start the missionary vows. So please come closer. So we can glorify the devotees who are taking missionary vows. And we will have 1 minute of bhajan before that. Dear Prabhus, please sit down. And Vaishnavis, please come closer.
Fogadalomtételek. Śrī Sundar ki jai, Śrīla Prabhupād ki jai, Śrī Kṛṣṇa Janmāṣṭamī Mahamotszava ki jai. A fogadalomtétel menete a következő lesz. Először, illetve a mai nap 3 bakta tesz fogadalmat, egy vaisnavi és 2 prabhu, mindannyian Krisna völgyiek, misszionáris fogadalmat fognak tenni, és ugye az egyik prabhu, és a Mataji pedig egy házaspárt alkot, úgyhogy őt fogjuk majd először megkérni, hogy kérjük, hogy fáradjatok is ki, először Śrīla Prabhupádtól kérjetek az áldásait, utána pedig Śrī Sundarnál hódoljatok le, és addig megkérem azokat a baktákat, akik őket fogják dicsőíteni, Pushpa Gopal Mataji, illetve Rádakanta Prabhu, hogy kérlek fáradjatok ki, és közben mondjátok el azokat a gondolatokat, amivel készültetek. Én kezdjem. Remélem jól ültök. Következő 2 órás leckét akkor most elkezdeném itt a Vajsnavák 32 tulajdonsága, hogy nyilvánul meg a kedves házaspárban. De nem tudom, hogy mennyi időn van, azt nem mondták. Hogyha csak 2 perc, akkor lehet, hogy rövidebb lesz. Itt Kalpa Vriksha Prabhu már nagyon, azt hiszem, hogy 7 éve van itt Krisna völgyben, azelőtt pedig Budapesten végzett szolgálatot. És tényleg akartam beszélni, hogy igazából, hogy nyilvánul meg benne Vajsnaváknak a 32 tulajdonsága, de akkor nem fogok végigmenni mindegyiken, mert igazából mindegyik megnyilvánul benne, és nagyon nehéz kiválasztani, nagyon szerény, alázatos és kötelességtudó vajsnava. És ő az első bakta nálunk a kertészetben, akinek papírja is van róla arról, amit csinál. Úgyhogy ez nagyon jó, mert ez azt jelenti, hogy ért is hozzá. És ugye ahol a kertészet tart, azt most igazából jó részt neki köszönhetjük. Tehát a szolgálatában nagyon, nagyon kitartó, nagyon elkötelezett, és ugye a lelki életében is ugyanilyen fontos lépéseket tesz, tehát most ez egy nagy lépés, ugye itt, hogy elköteleződnek itt Rádésján felé, és ezt nagyon szépen köszönjük, és próbálunk segíteni mindenben, hogy ezt az utat tudjátok folytatni. Hare Krishna, én Tarangiri Matajiról szeretnék beszélni egy pár gondolatot. Ő most a vendégvezetésbe szolgál már egy jó pár éve, ő is régóta itt van, új Vraja-dhama, előtte Budapesten szankirtanozott, szóval egy igazi vendégvezető. És hát én is tanítgattam őt, nagyon szépen tud magyarul egyébként, szerintem ő az egyik legügyesebb szókincse, a nyelvtana, szóval hogy beszélgessetek vele, mert nagyon szépen tud, én is kicsit tanítottam, és a vendégek is nagyon szeretik. Nagyon alázatos, nagyon kedves, nagyon segítőkész, mindig tudunk rá számítani, tehát én nagyon örülök, hogy együtt tudok vele egy csapatba lenni, és akkor minden nap tudunk találkozni, együtt szolgálni, és hát igazából akkor most ez egy nagy pillanat az életetekben. Köszönjük szépen, Tarangini Mataji ki jai! És arra kérjük itt a kedves misszionárius jelölteket, illetve akik most misszionárius fogadalmat tesznek, hogy gyertek kérlek ide előre, és itt van ez a mikrofon, ami reméljük be van kapcsolva, és egyszerre fogjátok mondani itt a fogadalmi szöveget, arra kérlek, hogy akkor olvassátok fel, és olvassátok fel a neveteket is, és miután ez megvan, akkor itt alá kell írni majd a megfelelő papírokat. Hare Krishna, kedves bakták! Én, Kalpa Vriksha Das,
Śrī Swāmī tanítványa, ezennel elfogadom a magyarországi Krishna tudatú hívők közösségében a misszionárius szerepet. Megfogadom, hogy betartom közösségünk erre vonatkozó törvényeit. Alázatosan kérem Vraja-dhama Sundar, Srila Prabhupád és a jelenlévő bakták kegyét, hogy képes legyek meghódoltan és fenntartások nélkül szolgálni őket és a közösséget egész életemen át. És most arra kérünk benneteket, hogy az aláírásotokkal is erősítsétek meg itt a nagykönyvben. Megkaptátok majd itt az emléklapokat, azokat is kérjük, hogy írjátok alá, és aztán pedig Radha Krishna Prabhu fog egy kis meglepetéssel szolgálni nektek. Megvan? És itt azt tartozik még a fogadalomhoz, hogy ahány helye írják alá, akkor annyi életre teszik meg ezt a fogadalmat. Tehát egy különben 5-10 papírral készültünk. Haribol. Kalpa Vriksha Prabhu misszionárius ki jai! Tarangini Mataji misszionárius ki jai! Góra Bhakti Bhṛṅga ki jai! Nagyon-nagyon szépen köszönjük nektek, hogy itt éltek új Vraja-dhamában, és segítitek Srila Prabhupád misszióját, például a misszionárius fogadalométellel, vagy már csak avval is, hogy itt a közösség tagjai vagytok. Nagyon büszkék vagyunk rátok, nagyon szépen köszönjük. És most megkérem még egyszer Pushpa Gopal Matajit, majd, valahol itt van, hogy a következő Vaisnavát, Raghuvara Prabhut, akit közben megkérek, hogy Srila Prabhupádhoz, illetve Rádésámhoz hódoljon le, kérlek Pushpa, hogy dicsőítsd őt. Jó, hát Raghuvara Prabhu is már nagyon régóta itt él Krishna völgyben, nagyon sokféle szolgálatot végzett, most ő is a vendégvezetésbe vesz részt. 9 éve már itt van. Nagyon sok helyen volt tehenészet, kommanderi osztály, és akkor most ő nálunk a fő recepciós, ott láthatjátok nagyon sokat. És hát róla azt érdemes tudni, hogy mindig ott van, mindenre meg lehet őt kérni, mindent meg is csinál, és még azt is megcsinálja, amire nem gondoltunk, hogy meg kéne csinálni. Ő már sokkal előbb kitalálja a gondolatokat, és nagyon-nagyon szolgálatkész bakta. És én úgy érzem, hogy neki ez a misszionárius fogadalomtétel igazából csak egy formaság, mert ő már, mióta itt van új Vraja-dhamában, misszionáriusként él, misszionáriusként gondolkozik, misszionáriusként szolgálja Rádésámot, és mindig ez forog a kis fejébe, hogy akkor hogyan lehetne jobb, hogyan lehetne szebb, és így a mindennapok során ez nagyon megnyilvánul. Hare Krishna! Köszönjük szépen! Raghuvara Prabhu ki jai! És arra kérlek, Raghuvara Prabhu, hogy te is tedd meg itt a fogadalmaidat.
És utána pedig az a 150 helyre kérjük majd az aláírás. Én Raghuvaradás, Śrī Kṛṣṇa tanítványa, ezennel elfogadom a Magyarország Krishna tudatú hívők közösségében a misszionárius szerepet. Megfogadom, hogy betartom közösségünk erre vonatkozó törvényeit. Alázatosan kérem Rádésá Szundar, Srila Prabhupád és a jelenlévő bakták kegyét, hogy képes legyek meghódoltan és fenntartások nélkül szolgálni őket és a közösséget egész életemen át. Śrī Rādésá Szundar ki jai, Srila Prabhupád ki jai, Raghuvara Prabhu ki jai, és arra kérünk, hogy írd itt alá ezeket a papírokat, amik szükségesek. Köszönjük szépen. Raghuvara Prabhu misszionárius ki jai, Góra Bhakti Bhṛṅga ki jai, és egy nagy tapsot is kérek minden 3 misszionáriusunknak. Hari Hari Bol! Jai Jai Shri Radhe! Jai! Nagyon-nagyon szépen köszönjük Raghuvara Prabhunak is, hogy elfogadta a misszionárius szolgálatot. Ez egy életre szóló szolgálat, és nagyon szépen köszönjük mind a 3-otoknak, hogy Srila Prabhupádnak a mozgalmát ezzel is erősítitek. Transzcentális misszionáriusok ki jai, Sri Radha Sundar ki jai, Srila Prabhupád ki jai, Janitai Gaur Premanandi. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna,